sokszor meg szokták tőlem kérdezni, hogy kell-e zenei felkészültség ahhoz, hogy valaki filmzeneszerző legyen. Én szerintem nagyon fontos, hogy a szakma az a kezében legyen valakinek, de nem feltétlenül szükséges. Tehát én ismerek olyan filmzeneszerzőt Hollywoodban, aki nem tud kottát olvasni, írni se, és tökéletesen megvan belőle, és nem a nagyokról beszélünk, még mielőtt ő azért nem ennyire, de hogy teljesen funkcionáló zeneszerzők, csodálatos jogdíjakkal, úgyhogy ennek az a trükkje, hogy ki milyen dramaturg, tehát a filmzenének ez a legfontosabb alapja, hogy egy filmhez, egy bizonyos jelenethez, egy történethez, egy koncepcióhoz ki hogyan tud viszonyulni, illetve belemenni azoknak a fejébe, akiknek szól ez az egész. Tehát iszonyatosan manipulatív meló a miénk, teszem hozzá, mert tényleg azon kell gondolkodni, milyen hatást kell elérni, és akkor ott ülünk, mondjuk zeneszerzőként egy kis szobába, és akkor ettől még nem fognak sírni, és akkor ettől még nem. És így megy ez a hangokon keresztül, illetve a hangfestészeten, így szoktam mindig hívni, mert nem feltétlenül a hangok azok, amik elvisznek minket a megoldáshoz. De hogy valahogy ez kell, tehát ez az első számú dolog, hogy a filmnek a dramaturgiáját zenei dramaturgként tudjuk értelmezni. Másik nagyon fontos eleme a sikeres filmzeneszerzésnek, 3 dolog van szerintem. A második az a kommunikációs készség, hogy ki hogyan tud kommunikálni a megrendelőkkel, hát hiszen alkalmazott zeneszerzők vagyunk, ez ebben a sorrendben történik. Először alkalmazott, és utána zeneszerző. És nagyon jó, hogyha ez egy szinten tud maradni. Én is mindig azért küzdök, amikor a 8. revíziót írom, hogy ne az legyen a hozzáállásom, hogy nem tudom micsoda, hanem megrázom magam, és akkor valami jobbat szeretnék, akkor jó, hogy csináljuk meg, legyen ez a kihívás számomra, hogy 8-ból 9. az jobb lesz. Valamikor sikerül, valamikor nem, ez is igaz, és ez is benne van a pakliban. Tehát a kommunikáció az egy alappillér, aki filmzeneszerző, az gyakorlatilag minimum a fele munkának a rendezővel a legelső mondat, amit kapunk, hogy a rendező azt mondja, hogy hát nálunk ugye nem fogom tudni elmondani, hogy mi, mert hogy én nem értek a zenenyelvén, és nem tudom ezt megfogalmazni, és hát bocs, de hogy fogunk beszélni akkor? Hogy tudom én neked ezt elmondani? Na és ez az, amikor ezt kell megtanulni. A hangok mellett ez a második legfontosabb dolog, hogy megtanulni azt a nyelvet, hogy az emberek, akik laikusok, akik nem értenek ahhoz, hogy most mi az, hogy legátó, meg mi az, hogy picikátó, meg mi az, hogy biszmol, hanem azt mondják, hogy ez a búgó szar, már elnézést, az a búgó vacak valami, az nem kell oda, és akkor abból tudom pontosan, hogy melyik pedről beszél, és az akkor azonnal tudok korrigálni. Tehát ez hogy egy rendező amikor mer gyenge lenni, mert ezzel azért valamilyen szinten ez egy gyengeség, ők úgy veszik, én szerintem ez egy nagyon szép emberi dolog, hogy ugye egy fő cél érdekében valaki kitárulkozik, és a zeneszerző is nagyjából ilyen, tehát hogy nagyon sokszor van az, hogy a végtermékhez, ahogy eljutunk, addig rengeteg olyan oda-vissza kör van, hogy hát ez nem tetszik, akkor van, aki ezt keményebben mondja, van, aki nem, van, akinek olyan a kommunikációs készsége, hogy nem tudja megfogalmazni, tehát nagyon keményen fogalmaz, dolgoztam már ilyen rendezőkkel, az nagyon nehéz a léleknek, de ezzel is meg kell birkózni. Úgyhogy egy bizonyos zene nem úgy van, hogy mi leülünk és megírjuk a filmzenét, és hú, de szuper, ha így lenne, akkor nem is lenne olyan az eredménye, megmondom őszintén, és mindig azt hittem, hogy nem, és aztán utána az ember megtanulja, hogy azért nem véletlenül van rendezője egy filmnek, nem véletlenül van egy ember, akinek esetleg másabb a koncepciója, mint a zeneszerzőnek. A zeneszerző igen, több hangot akar írni, mint ami kéne, ez bennünk van, mert hát hiszen ezért írjuk a zenét, és szeretjük. És nagyon sokszor van az, hogy egyszerűen le kell szedni magunkat, tehát hogy akkor nézzük meg, hogy milyen, hogyha kimutolom a fél aranzsomat, és akkor az is működik. És a harmadik, ami egy kicsit már érintettem a kommunikáció kapcsán, a harmadik olyan fontos tényezőt, ami egy sikeres és dolgozó és működő filmzeneszerzőnek alapfeltétel is szükséges,
az, hogy képes legyen megújulni minden tekintetben. Tehát képes legyen arra, hogyha kap egy nagy gyomrost, hogy ezt most megírtam az életemben, olyan jelenet, tudom, 1 hétig csináltam valamit, ilyen tempó mappel van, megvan, így megyünk át, úgy megyünk, és akkor, hát ez nem jó. És akkor így, jó, és akkor ebből, hogy felállni, és ebből akkor elkezdeni gondolkodni koncepciózusan, agyból, pontosan, hogy mi az, amiért neki nem tetszik. És mi az, amiért érdemes harcolni, mert azért vannak olyan dolgok, amikért érdemes nem harcolni, tehát nem kell teljesen lemenni kutyába. És hogy ezt értelmezni és ez alapján egy új zenét, vagy egy olyan változatot készíteni, ami elviszi mondjuk a jelenetet egy teljesen más irányba. Na, ez hogyha mondjuk egymás után 6-szor megy, az kőkemény. És ez a szakmánknak a realitása. Tehát 3-4 revízió az így alap. Hogy van, amikor valami nagyon átcsúszik azonnal, de ez abszolút része, és az egyik legnehezebb része a zeneszerzésnek. A filmzeneszerzés az egy hihetetlenül technika-orientált szakma. Nagyon sokat kell számolni, nagyon sokat kell csak azzal törődni, hogy mondjuk egy olyan csontvázat készítsen az ember egy jelenethez, amire épít. Tehát vannak olyan jelenetek, amik konkrétan megvan nagyjából az agyamban, hogy milyen típusú zene kell, tehát úgy tudom, hogy kb. Ez a 130 BPM-es tempójú olyan jellegű zene lesz, amit én elképzeltem, és akkor utána fogom, és elkezdem a jelenethez passzítani a klikket, tehát magát a metronómot zene nélkül, és megcsinálok egy ilyen csodálatos click-tracket, és pontosan már érzem, hogy hol vannak azok a hitpontok, amikkel így most megvan. És akkor ugye itt jön be a technika, mindennek van olyan funkció, amivel a filmhez lehet már írni szépen úgy képhez. És akkor ezt a beat mappingnek hívják egyébként. Ez egy nagyon macerás folyamat, és pontosan, amikor egy olyan dolog van, hogy megír az ember egy jelenetet, erre most van egy jó kis példám egyébként, mert hát most dolgozom egy elég nagy flash nekem, mert hogy itt van az apukám is, Balázs Árpád, aki 40 évvel ezelőtt megírta a nagy klasszikus Kockásfülű nyulat, és most már hivatalos és nyilvános, hogy lehet róla beszélni, hogy ez a sorozat folytatódik, és a produceri gárda engem kért fel, hogy folytassam a zenét apa témáival, és most ennek kapcsán szeretném megmutatni, hogy mondjuk milyen egy tempó map egy 5 perces rajzfilm sorozatnál, tehát ez itt Manhattan. És igen, tehát most ezt azért élőben eljátszani, igen, és az élőben lesz, kemény. Na, szóval azért, hogy minden, pontosan ez, tehát hogy minden meglegyen, minden olyan pillanat zeneileg meg legyen örökítve, ehhez ilyeneket kell csinálni, és bele kell nyúlni bizony. Úgyhogy a technikai felkészültség, hangszínek, a legutóbbi update-ek, egyszerűen az, hogy az ember mégis, hogyha mondjuk szintetizátorokat használ, akkor ne ugyanazt, amit minden más zeneszerző, vagy egy kicsit nyúljon bele, tehát akkor elkezdeni csavargatni a hangszíneket, hogy mégis egy picit másképpen szóljon. És én egyébként nagyon régóta úgy dolgozom, hogy hibrid módszerrel, tehát nekem kb. A fél aranzsom az szintetikus, és a másik fel az viszont élő. És akkor ez a kettő, ez így mindig nagyon jó kiegészíti egymást nekem, és valahogy így ez az egyik ilyen zenei jellemzőm is talán. Arról is szeretnék beszélni, hogy a filmzeneszerzés köré jó esetben, hát itthon, akik dolgozunk, azért nincsen olyan, sajnos olyan anyagi háttér, hogy ez minden esetben megengedhető legyen, de én mindig ezt próbálom hangsúlyozni, hogy egy jó filmzenéhez kell egy nagyon jó csapat.
Tehát az, hogy valami a komputerből, amikor megírja az ember a zenét, ilyenkor van egy ilyen nagy kényszer, egy ilyen olyan képzet, ami gyakorlatilag minden rendezőben és producerben megvan, hogy jaj, kész a score, tök jó, itt vannak a MIDI fájlok, meg ki van írva WAV-ba, a MIDI score, és meg vagyunk, jaj, de jó. Na nem, hát ott kezdődik az igazi munka, mert ott kezdődik az, hogy ezt meg kell hangszerelni, át kell a Logicból vinni Pro Tools-ba az egész sessiont, akkor ott ugyancsak megcsinálni azt, hogy minden teljesen identikusan meglegyen, click trackre megcsinálni, utána felvenni a zenei anyagot, amit ugye meghangszerel az ember, kinyomtat partitúrában, kinyomtat ugye szólamokra, aztán egyszer csak jön a felvétel, és akkor onnantól pedig jön egy 5.1-es zenemix. Na, kész, hát miről beszélünk? Tehát ez egy nagyon erős két-három hetes folyamat. Ez is nagyon nagy része annak, hogy megvalósuljon egy jó és sikeres filmzene, és én ahol csak tudom, és amiben csak lehet, én használok élő hangszereket, mert úgy érzem, hogy az egy olyan lelkületet ad, és tényleg hát látok több ismerő zeneszerző kollega arcot, akik dolgoznak ugyancsak a szakmában, és ebben nagyon vagy szerintem mindenki megegyezik, hogy egy cselló szólam valami olyan zseniálisan sok emberséget és olyan többletet ad, hogy az egyszerűen MIDI-vel kárpótolhatatlan az az érzet. Ami még ugye a filmzeneszerzésnek egy nagyon nagy rákfenéje, hogy van a temp szerelem. A temp szerelem az azt jelenti, hogy a rendező vagy a vágó beleszeret egy bizonyos zeneműbe, amire vág. És az a zenemű az onnantól, tehát hogy jóra hallgatják azt a zeneművet, és akkor onnantól nem engednek. Én nekem van egy nagyon jól működő trükköm, és ezt meg is osztom. Ha van egy létező track, amit nagyon-nagyon-nagyon szeretnek, és tényleg valami miatt megvan az a pont, hogy miért, akkor én azt leszoktam egy az egybe tempó mappelni, tehát úgy, hogy leszedem a tempóját, megcsinálom markerekkel azokat a pontokat, amiket úgy tudok értelmezni, hogy zeneileg nekik ott valami történt, tehát megvan az, és innentől megint csak megszületett a csontváz, és akkor már csak rá kell építeni a különböző szerveket, meg a húst, és akkor elfelejtem így, semmi nincs, és akkor onnantól click trackre írni egy zenét, és csodálatosan működik. Mert megkapják azt a tempót, azt a hangulatot, de egy teljesen más zenei formában.